László, Szilvia, a kis Lajhár Alajos. Lajhár itt nagy az öröm, született egy aranyos, igen bájos, igen ügyes, igen jámbor, igen eszes, gyönyörű szép Lajhár baba, a kis Lajhár Alajos. Ám, hogy telnek napok, hetek, jön a gond is rengeteg, olyan sírós hangja éles, túl mozgékony, néha rémes, súgnak, búgnak a rokonok, jaj, de furcsa egy gyerek, sóhajtőznek a lajhárok, nem tetszik már senkinek. Rendes lajhár, lustalom, ha nem szaladgál bolond módra, kérdezgetik a testvérek, ő már mindig a miénk, visszavinni nem lehet, sír az anyja, marok apja, kék durván szeléden, ülj egy kicsit, figyelj jobban, ne kiabálj már a boltban, legalább néha pihenj, nyugodj már meg kicsinyám. Orvos látja, de hiába, nem segít a pirula. Telnek napok, telnek hetek, nő csak nő a lajhár gyerek. Rendes lajhár már nem lehet, sutogják a faluban. Ám egy napon nagyot fordul kis lajhárok élete, ön egy cirkuszba fogadják, légtornászként alkalmazzák, ne bízzukja a közönség, s egyre nő a sikere. Büszke már a lajhár család, milyen ügyes csemete, olyan fürge, olyan kecses, csodáljuk, ez természetes, lajháriknál ilyen sikert nem ért még el senki se.